Köszönöm szépen, sok szeretettel köszöntök én is mindenkit, immár a házigazda színeiben, a KEN Kft. Képviseletében. Engedjék meg először is, hogy megköszönjem az előző két előadónak a remek előadásukat. Én örömmel tapasztaltam, hogy elég sok kapcsolódási pont lesz az én előadásommal. Valamelyest folytatása is annak bizonyos tekintetben. Fogadják sok szeretettel. Első körben én pár szót mondanék magáról a cégről, mert erről még nem nagyon esett szó. Hogy is jön a KEN Kft. Az üzleti analitikához, adatbányászathoz, mivel foglalkoztak korábban. Majd ezt követően az adatbányászatnak, üzleti analitikának egy bizonyos szegmensét érinteném. Ez jelen esetben maga az ügyfélkezelés, mert tulajdonképpen az itt ülők között én, ahogy néztem, nagyon sokan olyanok van, akik jelentős ügyfélállománnyal bírnak, tehát úgy gondolom, hogy számukra ez egy hasznos és lehet annak érdekében, hogy a jelenlegi ügyfeleiket valamilyen módon jobban meg tudják találni, akár egy új ajánlattal, vagy egy jobb ajánlattal. Bocsánat. Talán ez volt az, ami nem szakadozott, de ki van kapcsolva. Most esetleg? Szuper. Jó, akkor a KEN Kft-ről néhány szót. 1990-ben alapult meg a cég. Alapvetően M2M megoldások szállításával foglalkoznak, és ebben töltenek be Magyarországon vezető szerepet. Sierra Wirelessnek disztribútor partnerei, de tulajdonképpen a cég fő területe az ezen eszközök hozzáadott szolgáltatásának szállítása, illetve az eszközökhöz kapcsolódó fejlesztések megoldása, akár beágyazott programozás segítségével, akár más módon. Jelentős szerepet töltenek be a mobil szolgáltatókkal való kapcsolatban, mind hazai, mind a romániai leányvállalat esetében. Viszonylag nagy forgalommal bíró cégről beszélünk, tehát egy átlagos 400 millió forintos éves forgalmat tudhat magáénak a KEN Kft. Nem nagyon látszik elsőre a kapcsolat a korábbi terület és az üzleti analitika, illetve az adatbányászat között. Talán ez is az egyik ok, amiért mi belevágtunk ebbe az új üzletágba, illetve ezzel próbáljuk bővíteni a szoftverüzletágnak a portfólióját. Tulajdonképpen itt arról van szó, hogy egyrészt az M2M megoldásokra próbálunk alapozni, és olyan megoldásokat kínálni az üzleti élet szereplőinek, akik M2M területen még ezzel nem találkoztak, hiszen Magyarországon ezek a megoldások nem túl elterjedtek, holott abszolút van létjogosultságok, hiszen ezen eszközökből rengeteg adat áramlik ki, amelyet megfelelően hasznosítva remek megoldásokat tudunk a felhasználóink elé, illetve az ügyfeleink elé tárni adott esetben. Tevékenységünk alapvetően ezen megoldásokra alapul, tehát mindenképpen valamilyen hozzáadott értéket szeretnénk szállítani, de emellett IBM partnerként az SPSS szoftverek, illetve Maximo szoftvereknek az értékesítésével is foglalkozik a cég, illetve ezek tanácsadását, szapportálását is ellátjuk, illetve oktatási vonzata is van ennek természetesen. A KEN Kft. Alapvetően Magyarországon kezdte meg tevékenységét, aztán 2005-től a romániai üzletággal bővült az M2M tevékenység, majd 2007-től Szlovákiában is folytatták ezt. És akkor ennyit röviden magáról a cégről, a továbbiakban pedig magáról az ügyfélkezelésről ejtenék néhány szót, illetve ennek az analitikai vonzatáról. Talán Csaba és István előadásában is volt egy olyan példa, ami egy korábbi időszakhoz nyúlt vissza, én is ezzel indítanék. Tulajdonképpen egy 10 évvel ezelőtti időszakban ugye miből állt az ügyfelekkel való kapcsolattartás, alapvetően 3 fázisról beszéltünk, az ügyfél megvette a terméket, majd ezután elkezdte használni, hogyha esetleg valami problémája volt vele, akkor egyszerűen felhívta az ügyfélszolgálatot, vagy valamilyen supportot kért, és tulajdonképpen itt be is fejeződött az ügyféllel való kapcsolattartás.
Ez napjainkra nagyon nagyban megváltozott. Egyrészt azért, mert a cégeknek van egy olyan rossz hozzáállása sok esetben, hogy a verseny rákényszeríti őket arra, hogy olyat állítsanak, ami esetleg nem feltétlenül igaz az ő termékükről. Ez versenyszituációban adódik, lehet, hogy az ügyfél téved, lehet, hogy maga a cég téved, de sajnos kialakult egy olyan kép, ami alapján az ügyfeleknek több mint a háromnegyede úgy gondolja, hogy a hirdetésekben őt becsapják ezek a cégek. Ezen a szemléleten valamilyen módon változtatni kell, és az egyértelmű, hogy az előbb látott 3 fázis, amikor nincsen interakció az ügyféllel, erre egyáltalán nem alkalmas. Maguk a fogyasztók is több információt tárnak a cég felé az adott termékről vagy szolgáltatásról. Ennek ugye nagyon sok fóruma lehet az internet korát élve, itt a Facebook, a Twitter és egyéb csatornákon keresztül az ügyfelek nagyon sokszor kinyilvánítják a véleményüket egy-egy termékkel vagy szolgáltatással kapcsolatban. És emiatt is adódik az, hogy maguk az elvárások teljesen megváltoztak, átértékelődtek. Egy ügyfél szereti azt látni, hogy az a cég az mivel foglalkozik, mi az ő tevékenysége, és hogy kerül előállításra az a termék adott esetben. Tehát sokkal mélyebb információkra kíváncsi, mint korábban. Azért, hogy a cégek ezeket az elvárásokat tudják kezelni, szükséges az, hogy az ügyfeleikkel tartsák a kapcsolatot és megismerjék az ügyfeleket, és részükre egy olyan ajánlatot adjanak, akár az értékesítés előtt, akár után terméktámogatás vagy keresztértékesítés esetében, ami az ügyfél számára egy személyre szabott ajánlat. Így jelenleg tulajdonképpen arról beszélhetünk, hogy a termékvásárlás után és a használatot követően, vagy a használat alatt elképzelhető, hogy az ügyfél ugye betelefonál az ügyfélszolgálatra, mert valamilyen problémája van, de egyrészt ezt már rögzíti a cég, hogyha ezeket az ügyfélkapcsolatokat megfelelően kezeli, másrészt megpróbál esetleg számára valamilyen olyan terméket eladni, ami a meglévő termék vagy szolgáltatás mellé valamilyen módon kapcsolódik. Legyen ez egy hozzáadott értékkel bíró termék, vagy egy akár teljesen más termék. Ha az adott cég odafigyel igazán az ügyfeleire, illetve tervez azzal, hogy jövőben is megtartsa ezeket az ügyfeleket, illetve új termékeket alakítson ki, fejlesszen, akkor valamilyen inputja ennek kell, hogy legyen. A legegyszerűbb tulajdonképpen az, hogyha maguk a felhasználók, a jelenlegi felhasználók mondják ezeket meg. Konkrétan itt arról van szó, hogyha egy ügyfélszolgálati hívás beérkezik, akkor valamilyen visszajelzés, ami az ügyfél részéről adódik, az rögzítésre kerüljön, és utána ezeket feldolgozzák, összesítsék, és kialakuljon egy olyan kép, hogy mi az a plusz szolgáltatás, mi az a plusz termék, amire az ügyfélnek az adott esetben még szüksége van, és későbbiekben az újabb termékeket ezek alapján próbáljuk megfejleszteni. Jelenleg sajnos az a szomorú kép, hogy az ilyen ügyfélkezeléshez szükséges döntések, ezek nem túl megalapozottak és kiforrottak. Konkrétan a döntéshozók egyharmada jelenleg úgy hoz meg döntéseket, hogy nem tudja, hogy valós-e az információ, vagy az az adat, ami alapján ő ezt a döntést meghozza. Nincs egyszerűen birtokában ennek az információnak. Sok esetben felmerül az, hogy egy cég működése során nem csak a vezetők tekintetében, hanem egyszerű alkalmazottak esetében is nincs meg az adathoz való hozzáférés jogosultsága, és ebből adódóan olyan zsákutcákba jutnak az alkalmazottak, ami elképzelhető, hogy ellehetetleníti teljes mértékben egy termékfejlesztésének a szándékát, vagy más olyan törekvést, ami esetleg jobbá tenné a cég kínálatát. És a harmadik probléma pedig, hogy ezek a vezetők úgy vélik, hogy ha jobban előrelátnák a jövőt, nyilván itt nem üveggömbről beszélünk, hanem
olyan információkról, amik megalapozottabbá tehetnék az ő döntéseiket, akkor sokkal könnyebb szituációban lennének, tehát éhesek az ilyen információkra egyszerűen. És hát felmerül a kérdés, hogy adott esetben az a döntés, amit meghozunk, az teljesen vaktában történik, vagy ez egy megállapozott döntés, és nem csak úgy beleugrunk a nagy kék mélységbe. Ugye, hogyha adatokról beszélünk, az az adatmennyiség, ami az ügyfelek felől érkezik, illetve amit mint cég az ügyfelek felé mi prezentálunk, legyen az egy termékfejlesztés, vagy akár a visszacsatolt információk, azok mind-mind a cég működéséből adódóan keletkeznek. Tehát itt beszélhetünk arról, hogy milyen marketing kampányok azok, amik elérik az ügyfeleket, milyen sales események vannak, az ügyfélszolgálat hogyan viselkedik az adott ügyféllel, kedvesen állnak-e hozzá, segítőkészek-e, de természetesen a cég további olyan részei is szolgáltatnak adatot ezekhez, amelyek nem közvetlenül érintkeznek az ügyféllel, és ezen adatok abszolút meghatározzák azt, hogy az ügyfélnek milyen élménye lesz a céggel kapcsolatban. Mert elképzelhető, hogy a termékfejlesztés nem reagál arra, amit az ügyfél elmondott, és panasza volt, vagy az IT nem biztosítja azt az információt, ami alapján az ügyfélszolgálat úgy tud viszonyulni ahhoz az ügyfélhez, ahogy az megfelelő lenne. Eljutottunk tehát oda, hogy mindenképpen az ügyféllel való kapcsolattartás, megfelelő kapcsolattartásban az adatok azok, amelyek a legnagyobb szerepet jelentik. Ahogy itt a végén Csaba is említette, itt már nem feltétlenül az idő a legértékesebb faktor. A korábbi adatbányászati megoldások során alapvetően két adathalmazra támaszkodtunk. Ezek egyrészt a leíró adatok voltak, tehát az olyan adatok, amik az ügyféllel kapcsolatos, akár demográfiai, geográfiai, egyéb származtatott adatok, attribútumok, ami rendelkezésre áll. Másrészt pedig a viselkedési adatok, például, hogy az ügyfél mit vásárolt, hogyan tette ezt online vagy a boltban, hogyan használta, hogyha erre vonatkozóan esetleg van információnk, hogyan fizetett, és egyéb ilyen információk. Tulajdonképpen ezt nevezzük, hogy ez volt a hagyományos CRM felfogás, és abból adódóan, hogy ugye változtak az ügyféligények, illetve az ügyfélek viselkedése, egyrészt megjelentek a kapcsolati adatok, tehát hogyha a call centert felhívja az ügyfél, akkor valamilyen információt ebből megpróbálunk kinyerni, legyen az hangbányászat, és ennek a szövegé alakítása adott esetben, vagy a különböző érzelmeknek a megfigyelése, illetve akár egy weboldalon a kattintások útvonalainak a felderítése, mi okozhatja esetleg azt, hogy az ügyfél betette a terméket a kosárba, mégsem vásárolta meg. Találkozott ott egy olyan oldallal, ahonnan nem tudott tovább lépni, vagy talált hirtelen egy jobb ajánlatot, vagy nem tetszett neki valami. Tehát ezek mind olyan információk, amire érdemes odafigyelni, mert adott esetben az ügyfél elvesztését okozhatja, hogyha ezeket nem kezeljük megfelelően. És ezen kapcsolati adatok mellé még felkerültek a közösségi adatok. Szintén előkerült már korábban, tehát a Facebookról és az egyéb közösségi oldalakról származó információk, kapcsolatok, kapcsolati hálók, ezek mind-mind plusz információt szolgáltathatnak annak érdekében, hogy az ügyféllel megfelelően tudjuk tartani a kapcsolatot, és számára egy megfelelő minőségű szolgáltatást biztosítsunk, illetve azt az adott terméket ajánljunk, amire neki valóban szüksége van. Ezzel eljutottunk odáig, hogy alapvetően 3 fázisa van ennek az ügyfélanalitikai rendszernek, illetve az ügyféllel való kapcsolattartásnak. Mindez persze a szolgáltató szemszögéből nézve. Egyrészt megpróbáljuk megtalálni az ügyfeleket, ez az első legfontosabb probléma. Itt ki kell választani, hogy kik azok az ügyfelek, akik nekünk értékesek, ki az, akire nekünk szükségünk van, és ezeket az ügyfeleket, hogyha már eljut odáig a kapcsolat, hogy érdeklődnek valamilyen termék iránt, akkor megpróbáljuk
valamilyen módon magunkhoz csábítani, illetve olyan ajánlatot adni neki, ami számára adott esetben kedvező lehet. Második fázis, hogyha megvannak az ügyfeleink, akkor meg is tartsuk ezeket az ügyfeleket, illetve, bocsánat, előtte még ha már vannak ügyfeleink, akkor próbáljuk maximalizálni azt a profitot, amit az ügyfél kitermelhet nálunk. Ez történhet akár keresztértékesítéssel, ugye itt cross-sell, upsellről beszélünk, akár ajánlórendszerekkel, tehát hogyha egy honlapon adott terméket ajánlunk az ügyfélnek, akkor egy másik terméket, ami a korábbi vásárlók által vásárolt termék, azt is igenis ajánlani kell neki, mert ezáltal maximalizálható az a nyereség, amit realizálhatunk egy ügyféllel való kapcsolaton. De természetesen ezek a nyers dolgok, emellett oda kell arra figyelni, hogy az ügyfél igenis elégedett legyen azzal a szolgáltatással vagy termékkel, amit kap. Tehát adott esetben nem biztos, hogy érdemes olyan termékekkel foglalkozni, amin lehet, hogy hatalmas árés van, de utána csak probléma van vele, és az ügyfél pedig csalódással hagyott minket, és megy át esetleg a konkurenciához. Ezt követően pedig a legfontosabb talán az, hogy az ügyfeleket meg is tartsuk, mert hát az egy örökérvényű igazság, hogy ügyfeleket megtartani mindig sokkal könnyebb, illetve olcsóbb, mint az új ügyfeleket behozni a céghez. Így nagyon fontos az, hogy magát az elégedettségét az ügyfélnek vizsgáljuk és mindig fenntartsuk, akár különböző ajánlatokkal, újabb megkeresésekkel, visszacsatolásokkal, vizsgálva azt, hogy esetleg ő elégedett a termékkel, van-e valamilyen problémája, illetve valamilyen módon, hogyha esetleg erre van lehetőség, és belefér a büdzsébe, akkor akár a hűség jutalmazása is egy olyan opció, amivel az ügyfelet ott tudjuk tartani. Hogy is néz ki egy ilyen megkeresés, visszakanyarodva itt az első fázishoz? Ugye alapesetben vannak ügyféladataink, demográfiai adatok, és ehhez társulnak a különböző közösségi médiából származó adatok, akár fórumok, blogok, Facebook adatok, amiket fel kell használni a mai világban, mert egyszerűen olyan információhalmazzal bírnak, ami mellett nem lehet elmenni. Hogyha ezekből összegyúrunk egy olyan adatállományt, ami az elemzések alapját képezheti, akkor következik egy prediktálási rész az elemzés történetében, és megpróbáljuk megmondani, hogy ki az az ügyfél, akit meg kell keresni, akire nekünk valóban szükségünk van, ki az, aki ezek közül értékesebb lehet, ezekkel esetleg már az elején érdemes kiemelten foglalkozni. És hogyha tudjuk, hogy kik ezek az ügyfelek, akkor a marketing kampányunkban lévő mondjuk 10 különböző megkeresésből megmondjuk, hogy melyik az a 3, ami az adott ügyfél számára leginkább passzolhat. És ezt követően egyszerűen van egy olyan marketing listánk, ami nem az összes ügyfelet tartalmazza, hanem csak azon ügyfeleket, vagy legalábbis azon ügyfeleket tartalmazza a lista priorizálva, akik vélhetően nagyobb hajlandóságot mutatnak az adott termék irányában, és reményeink szerint az ügyfeleinké válnak. Természetesen, hogy a megkeresés az hogyan történik, ez már egy másik kérdés. Ennek a módja is egy része lehet az elemzésnek. Nyilván, hogyha vannak korábbi adataink arra vonatkozóan, hogy adott demográfiai adattal bíró ügyfelek milyen csatornán jöttek be, túlnyomó részt, akkor ezeket érdemes belevenni az elemzésbe, és igenis foglalkozni kell vele. Néhány módszer, tényleg csak a példa kedvéért az ügyfelek megkeresésére. Nem mennék bele részletesen, mert úgy gondolom, hogy ez az előadás nem erről szól, itt inkább az érdeklődés felkeltése a cél adott esetben. Miről is van itt szó? Hogyha van egy marketing kampányunk, ahogy említettem, akkor próbáljuk a résztvevőket úgy kiválasztani, hogy ez a leghatékonyabb legyen az a kampány. Vagy adott esetben megpróbáljuk megmondani, melyik az az ügyfélcsoport,
az az ügyfélkör, akik az adott terméket vásárolni fogják, kiknek érdemes ezt ajánlani. Vagy hogyha már szeretnénk kicsit visszamérni, illetve ellenőrizni azt, hogy a tevékenységünk vagy az elemzés mennyire működött, illetve mennyire hatékony, mondjuk egy adott sales kampány, erre is természetesen lehetőség van ilyen módszerekkel, illetve hogy ne csak a múltban nézzünk, hanem előre is, hiszen ez az analitikának a fő mondani valója, illetve fő vezérfonala. Egy marketing terv kiválasztása is lehet olyan kérdés, ami nem feltétlenül triviális abban az esetben, hogyha meg van kötve a kezünk, és tudjuk azt, hogy milyen büdzsével rendelkezünk. Ehhez kapcsolódó rövid esettanulmány egy autókölcsönző cégnek az adatai alapján tulajdonképpen itt egy hatalmas mennyiségű marketing e-mail kiküldéséről van szó, amihez kapcsolódó költségeket valamilyen módon szerették volna csökkenteni. Egyrészt, és ehhez a legjobb mód tulajdonképpen a személyre szabott ajánlatoknak az adása az ügyfél részére, illetve hogy kiválasszuk azokat az ügyfeleket, akik valóban fogékonyak a mi ajánlatunkra. Megoldás az úgy nézett ki, hogy az ügyfelek elemzéséből kiderült, hogy adott demográfiai, illetve vásárlási szokásokkal rendelkező ügyfelek milyen autót vettek bérbe, mikor tették ezt, milyen időszakban, mennyire voltak rugalmasak, hogyha mondjuk egy autó nem állt éppen rendelkezésre, amit ők szerettek volna, és ezek alapján olyan ügyfélprofilok kerültek kialakításra, amelyekhez személyre szabott ajánlatokat lehetett csatolni, és példának okáért a 25 és 35 év közötti illetőknek nyáron egy kabriót ajánlott a cég a marketing e-mailben, és mindezzel tulajdonképpen egy 50%-os marketing költségcsökkenést lehetett elérni. Lehet ezt nyilván másik oldalról is vizsgálni, hogy ez mekkora megtérülést okozott. Nagyon fontos az, hogy az elemzésnek része volt a honlapon lévő átkattintásoknak a vizsgálata. Tehát, hogyha egy marketing e-mail kiment az ügyfélnek, utána vizsgálták azt, hogy mely aloldalakat böngészte az illető az autókölcsönző honlapján, és ezeket mind-mind be lehet építeni, ezeket az információkat az elemzésbe. Második fázis ugye az ügyfeleknek az érték, vagy az ügyfél által szállított értéknek a növelése, maximalizálása. Erre van egy érték, ez a Customer Lifetime Value. Tulajdonképpen ez az, ami megadja azt, hogy az ügyfél számunkra, amíg kapcsolatban voltunk vele, mekkora értéket szállított, illetve mekkora nyereséget realizáltunk ezáltal. Itt ugye lehet gondolni a keresztértékesítési megkeresésekre, akár a közösségi médiában található adatok alapján, de nagyon fontos az, hogy egy elemzésnél tisztában legyünk azzal, hogy mely adatok azok, mely paraméterek azok, amik befolyásolják ezt a CLV értéket a végén, és ez alapján alakítsuk ki az elemzésünket, és állítsunk fel egy olyan ügyfélprofilt, ami alapján ezt az értéket maximalizálni tudjuk. Itt is néhány példát hoznék. Egyrészt a vásárlói kosár elemzés, tehát a retail üzletekben, nagy bevásárlóláncoknál előszeretettel alkalmazzák a termékkapcsolatoknak a keresését az alapján, hogy az adott ügyfél mit vásárolt. Tehát az a pontgyűjtőkártya, ami adott esetben ad mondjuk 1% kedvezményt, az nem azért van, hogy nekünk legyen 1% kedvezményünk, hanem azért van, hogy az üzlet minél többet tudjon rólunk, és adott esetben olyan plusz szolgáltatást vagy terméket ajánljon számunkra e-mailben, postai úton, ami a mi vásárlásainkhoz kapcsolódik. Tehát teljesen úgymond megszokott az, hogyha valaki vásárol egy különlegesebb francia sajtot például egy Tesco-ban, akkor a Tesco-val leszerződött utazási iroda az minden további nélkül meg fogja őt keresni egy franciaországi körtúra ajánlatával.
Aztán nagyon hasznos az, hogyha azok az adatok azonosításra kerülnek, amik leírják magukat a vásárlási szokásokat, és ezeket valamilyen módon fel tudjuk használni, akár annak érdekében, hogy bizonyos termékeket hova helyezzünk el az adott polcon. És hogyha ezen is túl szeretnénk menni, akkor lehetőség van akár az egyes stratégiáknak vagy kampányoknak, mondjuk egy keresztértékesítési kampánynak a visszamérésére. Természetesen ezek nem mindig egyszerű és triviális problémák, tehát ahogy ezt korábban is említették Csabáék, sokan megállnak ott, hogy elkészül egy elemzés, esetleg még használják is jobb esetben. Nagyon jó esetben még frissítik is ezeket az elemzéseket, de visszamérni már nagyon kevesen és nagyon ritkán szokták. És akkor, hogyha már ugye meglévő ügyfelekről beszélünk, akkor ezen ügyfelekről vannak beérkező adataink is, és jól látszik, hogy a bemenő adatok kiegészültek azokkal az ügyfél adatokkal, amik leírják az ügyfél szokásait, és ez alapján akár egy sokkal pontosabb modell is előállítható már abban a fázisban, hogyha magunkénak tudjuk az ügyfelet. És hogyha ezen túl vagyunk, akkor következik az ügyfeleknek a megtartása, ami nem egy egyszerű feladat, mégis úgy érzem, hogy ezzel nagyon sokat kell foglalkozni annak érdekében, hogy ne kelljen a már meglévő ügyfelek elveszítése mellett új ügyfeleket toborozni, hiszen ez mindig sokkal nagyobb erőfeszítéssel és nyilván költséggel is jár ezek mellett. A fő mozgatórugója ennek az ügyfelekkel való kapcsolattartás, és itt arra kell gondolni, hogy igenis kell kezelni az ügyfelekhez kapcsolódó panaszokat, észrevételeket, hogyha esetleg valami problémája van a termékkel, vagy esetleg ő szeretné visszacserélni, akár még határidőn túl is. Sokszor elképzelhető, hogy ez egy kifizetődőbb megoldás, és természetesen ezt be lehet ágyazni egy üzleti intelligenciába, mert annak az adott ügyfélszolgálatos hölgynek, úrnak nem lesz arra jogköre, döntési köre, hogy az adott ügyfélnek ő most visszacserélheti ezt a terméket, de hogyha erre vonatkozóan ő lát egy információt, ami mondjuk automatizált, akkor minden további nélkül megteheti ezt adott esetben, és ez mind az ügyfeleknek a további elégedettségét szolgálja. Ezzel kapcsolatban, tehát ügyfélmegtartással kapcsolatban is néhány példa. Létezik egy úgynevezett Net Promoter Score, ez egy olyan érték, ami meghatározza azt, hogy az ügyfél hogyan viszonyul a termékhez, és ezt a saját véleményét mennyire eszkalálja a többi ismerőse felé adott esetben. Itt már szóba kerülnek azok a közösségi médiás kapcsolatok, amik nagyon hasznos információkkal bírnak ilyen tekintetben, tehát ezeket érdemes vizsgálni egy cégnek, és ez alapján megnézni azt, hogy milyen véleménnyel van az adott ügyfél a termékről, esetleg, hogyha ez egy fórum, akkor hozzászólni, megvédeni az adott cég álláspontját, és természetesen ez nagyban kihatással van arra, hogy az ügyfelek most tőlünk el fognak menni, vagy meg tudjuk őket tartani. Ehhez kicsit hasonló, hogyha már fórumoknál tartunk, akkor a vélemények elemzése, és ugyanígy az elégedettség mérése az adott termékkel vagy szolgáltatással kapcsolatban. Nyilván ez is előkerülhet a közösségi médiában, illetve fórumok esetében is. Hogyha pedig valamilyen olyan rendellenes tevékenységet, vagy akár csoportot szeretnénk azonosítani, ami egy olyan viselkedést mutat, ami számunkra valamilyen szempontból rendellenes, abban az esetben ezekkel foglalkozni kell, például, hogyha van egy olyan ügyfélállományunk, vagy egy olyan termékünk, amihez nagyon sokan kapcsolhatóak lemorzsolódó ügyfelek, akkor ennek az okát igenis vizsgálni kell azért, hogy megtartsuk az ügyfeleinket. És akkor itt megjelent a negyedik adat is tulajdonképpen, és ezzel válik teljessé a kép.
maga az elemzési rész nyilván lehet ettől sokkal árnyaltabb, tehát nem ugyanazt a modellt fogjuk futtatni, sokkal több bemenő adatunk lesz adott esetben. Ezeket mind lehet a helyén kezelni, attól azért óvaintek mindenkit, hogy ne fulladjunk bele az adatainkba, tehát hogyha van több ezer változónk, nem biztos, hogy mindegyiket kell használni. Biztos, hogy nem is jó, hogyha mindegyiket használjuk. Ki kell választani azokat nyilván valamilyen szakértelemmel vagy szakértő segítségével, hogyha adott esetben az elemző nem feltétlenül jártas az adott területen, hogy melyek ezek a változók, amelyek a mi céljainkat leginkább előre mozdítják. És akkor még egy esettanulmányt mutatnék. Tulajdonképpen itt a már említett lemorzsolódásról van szó. A mobiltelefon szolgáltatók esetében ez elég kritikus, illetve ők azok, akik nem csak nálunk, de hát szerencsére már nálunk is megfelelően foglalkoznak ezzel, és próbálják kivédeni azt, hogy egy ügyfél elpártoljon tőlük. Nyilván itt megint csak a mozgatórugó az ügyféllel, vagy az ügyfél által szállított érték, illetve az ügyfélhez kapcsolódó nyereség realizálása, illetve maximalizálása. És hát itt az adott eset tanulmányban a kis üzleti előfizetők szegmense volt az, ahol elég nagy és jelentős lemorzsolódást tapasztaltak. És itt elő is jött az a probléma, hogy rengeteg adat állt rendelkezésre az ügyfélről. Tudták, hogy hány SMS-t küld, milyen csomagot használ, mikor megy külföldre, tehát gyakorlatilag az összes hívással kapcsolatos adatát, demográfiai adatokat, akár még közösségi médiából származó adatokat is. És gyakorlatilag túl sok adat volt ahhoz, hogy megfelelő legyen így első ránézésre a modell. Ezért szakértők segítségével csökkentették ezeket a változókat, és megpróbálták a lemorzsolódási valószínűséget egy ügyfél esetében megmondani a következő másfél, illetve 3 hónapra, bocsánat. Ennek az eredménye az lett, hogy az operátorok, akik az ügyfelekkel foglalkoztak, azok kaptak egy listát azokkal az ügyfelekkel, akik lemorzsolódás veszélyesek, és őket priorizáltan kezelték. Természetesen ez vonatkozhat akár az ügyfél által történő bejövő hívásra is, de az is elképzelhető, hogy egy megtartásnak az a módja, hogy megkeresik az ügyfeleket, tehát elébe mennek a problémának, és valamilyen jobb ajánlatot kínálnak a számára, annak érdekében, hogy ne hagyja ott őket. Mivel itt az elmúlt néhány szlájdon inkább az ügyfelekhez kapcsolódó elemzést, illetve analitikát próbáltam bemutatni, illetve ennek a hasznát, akkor most itt álljon néhány olyan felhasználás, ami nem feltétlenül ügyfelekhez köthető. Egy cég életében vannak olyan üzleti folyamatok, amik adott esetben működhetnek teljesen megbízhatatlan módon, és ezekkel foglalkozni kell annak érdekében, hogy ez a rendszer megfelelően működjön, illetve optimalizálva legyen. Lehet itt szó arról, hogy a cég eszközeit valamilyen módon rendszerezzük egy eszközmenedzsment rendszerre, mint például a Maximo, ami akár a karbantartásokat, a rendes vagy rendkívüli karbantartásokat is képes rögzíteni, és valamilyen módon ezekből olyan információkat kinyerni, ami esetleg egy későbbi karbantartás megelőzésére szolgálhat. Ennek pedig már egyből olyan vonzata van, hogy megpróbálunk leállásokat, gyártástechnológiában elég sokszor előforduló leállásokat kikerülni, ami ugye egyértelmű költségekkel bír. Az alkalmazottak nem végzik a dolgokat, nem dolgoznak, tehát hiába fizetjük őket, a gépeket meg kell javítani, esetleg olyan károsodás keletkezik egy meghibásodás miatt, ami a gép cseréjét is szükségessé teszi. Tehát olyan dolgokról beszélünk itt, amik nagyon könnyen forintosíthatóak adott esetben. És hát ez a gyártástechnológiára, illetve az olyan termékek
hibás termékeknek a kiküszöbölésére, illetve kiszűrésére szolgálnak, amelyekkel mind költséget tudunk megtakarítani. És akkor még egy terület, ami érdekes lehet, erről is esett már szó, tehát elég sok itt az átfedés, ez látszik, a visszaélések detektálása. Legyen itt szó egy áruházi lopástól adott esetben. Egy rövid példa, egy közeli ismerős mesélte, hogy egy hazai nagyáruházban bizonyos termékek esetében, hogyha azok sokáig állnak raktáron, automatikusan felezik az árat. És elképzelhető, hogy egy lapos tévét minden további nélkül elraknak a sarokba, hogy ne fogjon el adott esetben, tehát nem rakják ki ügyfél pultra, és innentől kezdve tulajdonképpen ez is egy olyan információ, ami ilyen módszerekkel detektálható, és tulajdonképpen a cég érdekeit szolgálja, és egy ilyen csalás nagyon könnyedén felderíthető. Lehet szó itt jogosulatlan szoftverhasználatról, adócsalásról, biztosítási csalásról, egészségügyi biztosítással kapcsolatos visszaélésekről, tehát nagyon sok irányba el lehet menni. Én remélem, hogy ezek valamennyire ébresztő gondolatok voltak, és nem hiába nem próbáltam belemenni a mélyebb részletekbe, inkább a célom az volt, hogy kicsit ébresztőleg hasson ez az előadás, és a fogaskerekeket elindítsa, hogy ki milyen irányba tud gondolkozni a saját területén. Hogyha van kérdés, akkor azt nagyon szívesen fogadom, és köszönöm szépen a figyelmet.